Köszöntöm a kedves nézőket! Szing Viki és párja Csepregi Tamás a második vállalkozásukat nyitották meg itt Szentendrén. Az első egy ruhaüzlet volt, most pedig egy levesezőbe vágták a fejszéjüket. Sziasztok, köszöntelek titeket! Szia! Jól tudom, hogy ez egy levesező? Mondjad életem, szerinted mi ez? Annak indult, de végül is egy sokkal összetettebb dolog lett, mert végül is kávézót is rá lehet fogni. Kávézó, cukrászda, mindenmentes sütik, különlegességek, minden mi szemszájnak ingere, és ugye folyamatosan jelentkezünk újdonságokkal is, hogy becsábítsuk a kedves érdeklődőket, úgyhogy most már szinte minden is van. Miért egyébként? Honnan jött ez az ötlet? Mert hogyha jól tudom, akkor neked már egy régi álmod volt, vagy akkor ez is így egy közös dolog volt? Szerintem a levesező ötlet az inkább a te álmod. A levesező az én álmom volt. Először a Vikinek az álmát, a kis ruhaüzletet valósítottuk meg, és akkor jött a levesező, és hogy én a focit abba hagytam, és akkor egy időn nyílt arra, hogy egy új vállalkozásba kezdjünk, és megláttuk a kis üzlethelyiséget, és akkor ez itt lesz. Most kimondtad az egyik kulcs szót is, hogy egyébként te labdarúgó vagy. Voltatok már így együtt egyébként ilyen tévés megjelenésen? Igen, többször is, meg nekünk ugye volt egy, nem mondom ki, kereskedelmi csatornán az egyik ilyen celeb reality, amit mi együtt csináltunk meg Máltán, és ott már volt alkalmunk kipróbálni, hogy milyen együtt nyilatkozni, beszélni, meg hát ott ugye nagyon nagy izgalmakban is volt részünk. Nem tudom, hogy kimondhatom el, hogy mi ez a műsor. Így szerintem jó lesz, így is értjük. Lett ez a vállalkozás, levesező, előtte ruhaüzlet, de ugye itt a koronavírus járvány miatt jött, gondolom, legfőképpen az ötlet, vagy egyébként is lett volna? Valószínűleg egy idő után egyébként is lett volna, de most fel kellett gyorsítani a B-terv beindítását, hiszen tehát, hogy nyilván most láttuk meg azt, hogy mennyire törékeny mindkettőnknek a szakmája. Nekem ugye zenészként nem kell bemutatni, hogy most mi folyik éppen a világban. Tehát, hogy azt hiszem, hogy mi vagyunk azok zenészek, akik legelőször vesztették el a munkájukat, és mi leszünk azok, akik legkésőbb fogjuk visszakapni. Úgyhogy most éljük a B-tervet, igen. Hogyha így visszagondolsz, melyik volt az a fellépés vagy koncert, ami így a leginkább szíven ütött, hogy nem lehetett megtartani? Szóval, ugye mi voltunk az arénában az elsők, akiket le kellett mondani, illetve március 14-én Republic, és 15-én lett volna Red Bull Pilbaker, és ugye én annak már 5. éve vagyok oszlopos tagja, illetve most már 6. éve, és hát az egész próba folyamat lezajlott, és 2 nappal a színpadra lépés előtt kellett ugye lemondani a koncertet, akkor az nagyon nagy sírás volt. Tehát, hogy gyakorlatilag ott realizálódott mindannyiunkban, hogy itt valami nagyon nagy baj van, és azt ott együtt a csapat együtt élte meg. Ugye a Well Hello, a kik vannak abban, Halott Pénz, Margaret Island, Punani Masszív, Kollányi Zsuzsi meg én vagyunk az énekesek. Az előbb említetted, hogy mindkettőtöknek törékenyebb nyilván a foci világ, meg egyébként úgy unblock a sportvilág is most megélt teljesen más dolgokat, mint eddig, meg nyilván, ahogy te is mondtad, az énekes világot, meg a zenész világot nem kell bemutatni. Így a magánéletben mennyire tudjátok támogatni egymást, vagy mik voltak azok a legfontosabb pontok, amiket átbeszéltetek, amikor elérkezett ez? Hát először az, hogy tudjuk-e fedezni ezt a dolgot, szerintem az volt a legfontosabb. Hát nagyon sok, gyakorlatilag a közös életünkre félretett kis pénzeinket mozgattuk meg, meg még olyat is, ami nem is létezik, tehát hogy ilyen, nyilván besegítettek sokan, és így tudtuk elkezdeni most ezt a második vállalkozást, de hogyha most nem lépjük ezt meg, akkor valószínűleg nagyon sokáig nem lett volna lehetőségünk, hiszen azért tudva levő, hogy Szentendre főterén gyakorlatilag kihalásos alapon vannak üzlethelyiségek. Itt most a mi esetünkben öröm az örömben volt az, hogy a koronavírus miatt volt, aki vissza kellett, hogy adja az üzlethelyiségét, és így tudtunk mi helyhez jutni ott, de valószínűleg egyébként ott senki nem szokta visszadobni a helyét, mert ott annyira vigyáz mindenki, úgyhogy ez volt, ami úgymond szerencsénk, ami valaki másnak a szerencsétlensége volt. Hogy... Ti Budapesten éltek, miért pont Szentendrét választottátok? Én törzsgyökeres szentendrei lány vagyok, mármint én itt nőttem fel, agyas voltam, agytanodás, itt laktam a Tavasz utcában, úgyhogy most pont arra jöttünk, hogy megnéztük a régi kis házat. Úgyhogy nekem én Szentendrét érzem az otthonomnak. És amióta mi innen elköltöztünk anyukámmal aztán, és én már ugye nem itt voltam, aztán felnőtt, mindig ide jártam kipihenni.
és feltöltődni. És mindig nagyon hiányzott Szentendre. Úgyhogy igazából egyértelmű volt, hogyha valahol időt töltenék egy olyan dologgal, ami nem zene, akkor az csak is Szentendre lehet, mert itt bármibe szívesen belekezd az ember. Most meg már, hogy egymásra találtatok, a karrieretek az egészen más világ, hogyha mondhatjuk így. Mi volt az a pont, amikor láttatok, hogy ti egymásnak vagytok teremtve? Mi volt az életem? Elég korán volt. Igen, egy hónap után már hazavitt bemutatni húsvétkor anyukától. Igen, márciusban ismerkedtünk meg, és áprilisban. Igen, és áprilisban hazavitt pápára, és az a pillanat az volt, amikor hajnalban jöttünk felfelé Budapestre, ő vezetett, én pedig megcirógattam így a nyakát. És akkor tudtam, hogy ő lesz az én párom. És hogyha jól tudom, akkor neked is ő volt az első, akit bemutattál az apukának? Apukámnak, igen. Igen, hát ez nálunk egy nagy harc, ugye apukám indiai, az egy teljesen más kultúra, ott azért még mindig kiházasítják a lányokat. Hogyan fogadták ezt? Hát ugye a szüleim már nem együtt élnek, tehát hogy nekem csak apukámmal volt ez a hajcihő, anyukám, ő nyilván neki semmi problémája nem volt, hogyha nekem volt barátom, meg Tomival sem. De azért apunál féltem, hogy rosszul fogja fogadni, vagy hogy egyáltalán hogy fogja, vagy kitagad, vagy bármi. De nem, mert nagyon kedveli a Tomit, úgyhogy nagyon jobban vannak, igen. Van nekem most tervek, vagy további vállalkozások esetleg kilátásban, vagy most már ezután szeretnétek azért visszaállni? Hát, most először koronavírus után ugye életbe kell maradni. Igen. Most az van, hogy szinten tartjuk magunkat, próbálunk életben maradni, és várjuk a korlátozások feloldását, hogy ugye jöjjenek ugye a turisták újra. Úgyhogy ezt nagyon várjuk, és akkor meglátjuk, hogy akkor hogy fog menni mindkét üzlet, mert a Póni most a ruhaüzlet nincs is nyitva, ő majd akkor fog kinyitni, hogyha vége van ennek. Mindketten a levesezőben dolgozunk, tehát hogy ugye most egy olyan időszak van, hogy gyakorlatilag a levesezőt is csak azért nyitjuk ki, hogy nagyjából nullára ki tudjuk magunkat hozni, tehát hogy nem titok, hogy most a túlélésre játszunk, és ez egy befektetés egy olyan időszakra, ami majd azután következik, mikor ennek az egész szörnyűségnek vége lesz. Addig meg igyekszünk kitartani, és nem feladni, hogy meg nem csak a feladás itt a nagy kérdés, hanem hogy bírjuk anyagilag finanszírozni ezt az időszakot, és hogy meddig bírjuk. Mert most egyelőre befektetés minden egyes hónap. Jól csináljátok, én azt mondom, és nagyon sok sikert kívánok még nektek. Szeretnénk titeket meglátogatni a levesezőben, úgyhogy ha csak hétvégén, akkor hétvégén, ha pedig hétköznap, akkor hétköznap. Úgyhogy köszönöm, hogy a vendégeim voltatok. Mi köszönjük a meghívást. A nézőknek is köszönjük szépen a figyelmét, köszönjük, hogy minket választottak. Viszontlátásra!